Hova dudálsz? Ne dudálja. Ott a dugó. De Csipi, amikor felveszem a botot, abba hagyja. Rossz halak. Nem rosszak, már szépek, s nagyok, de... Hogy felveszem a botot, s abba a hájba ott hagyja. Ugorjál be. Te vagy akkor. Az. Ja. Ott van. Kiüti a kezemből. Akkor nem lesz. Hé, várj arra a házra. Melyik házat? Ott ne. Béla bát meglátod. Mi kapás? Oh! A dugó nem is látszik nagyon. Hát de amúgy. Nem a fehér. Jó, ugye vitaraffa. Milyen fehér? Hát milyen szerinted? Hát ott van. Ja, azon. Na. Azon fehér. Máskon és kapáson. Az ennél. Ja. Na, még el sem volt most mind a háromon kapáson egyszerre. Ott a dugó. Ez az egyik. A másik dugó az ott van. A harmadik dugó az ott van, amit nem tudom, amin szerintem nincs semmi, sem is halászunk vele. És a negyedik az ott. Ott. Ott ne. Ne, csipik. Látom. Olyan kicsi Szerinted mi lesz rajta, hely? arra. Piros szemek, jó kicsike. Vagy semmi. Végén. Nem, most kettő van kapás egyszerre. Hol? Ja, azon is csipik, hely. Harmadikon ez Csipi. A harmadikon is. A negyediken nem, mert az nem. A bottostól van benne, ezt úgyse tudnám kivenni. Technológia. Milyen bennémet ezt? Ó, Isten nem, de azt sem tudom melyiket kapjam. tedd fel a piros szeműt. Azt, mit csináljuk? Fogja a harcsa. Ne! Karasz. Karasz, hé. Nem, ponty. Ja, ponty. Ponty ez. Ötödik pontja mai napon. Ilyen Ez az kicsike. ötödik ponty. Szép pont. Nem ilyen szép. Még nézzük.